A nosztalgia egy érdekes érzés. Általában egy helyszínnel vagy időszakkal kötjük össze. Viszont vannak esetek, amikor ezt az érzést egy tárgy által kapjuk. Szerintem neked is volt egy autó gyerekkorodban, amire mindennél jobban vágytál. Nekem ez volt az. Nagyjából 6 éves lehettem, amikor először láttam egy ilyen autót. Igaz, nem élőben, hanem egy játékban. Viszont attól a naptól kezdve ez volt, a Nissan 350Z volt a csúcs. Sok modellautóm is volt belőle, és ez volt kiposzterezve a szobánk falára is. Itt kezdődött az egész a hátuljánál. Ugye a játékokban ezt látjuk a legtöbbet. Ezek a szép, hosszú, kinyújtott lámpák nagyon jó kontrasztot adtak az amúgy gömbölyű hátsó részhez. Nem egészen javított az összképen, de az indexek és a tolatólámpák külön vannak a féklámpától. Alatta találjuk a két nagy kipufogót, aminek amúgy így gyárilag egészen élhető hangja van, hiszen úgy lettek tervezve, hogy magasabb fordulatszámon halkabb legyen. A nagy hátsó csomagtérajtón van egy ilyen kisebb lipspoilerünk, amire amúgy szükség is van, hiszen az egész forma annyira gömbölyű, annyira csúszós lenne a levegőnek, hogy valahogy egy kicsit le kell nyomni a hátulját. És itt találjuk alatta a híres 350Z feliratot. Ez a sorozat eredetileg Japánban Fairlady Z néven fut, csak jól gondolták Nissannál, hogy ennek a névnek valószínűleg nem lenne olyan nagy sikere Európában, illetve más piacokon. Ezért nálunk egyszerűen csak a 3500 köbcentis motorról kapta meg a nevét, hogy 350Z. A csomagtartót felnyitva azt vesszük észre, hogy annyira nem is lenne vészes a helyzet, ha nem lenne itt ez a nagy merevítés. Úgy 2 darab közepes méretű bőrön befér, plusz kiegészítők. A szőnyeg alatt található egy mankókerék, illetve amire oda kell figyelnünk, hogy nincsen kalaptartó, úgyhogy ha bármit is ide pakolunk, az kívülről látszódni fog valószínűleg. A 350Z főtervezője, Diane Allen egy interjúban elmesélte, hogy a mérnökök eleinte csak egy kicsi, normál méretű csomagtartót szerettek volna a merevítés véget, viszont úgy döntöttek, hogy tisztelniük kell az ék múltját, ezért ferdehátúnak kell lennie, és emiatt a döntés miatt mindent megtettek, hogy ez a merevítés ez fel legyen díszítve ennek ünneplése miatt. Úgyhogy került ide ilyen alumínium hatású burkolat, ami igazából műanyag, rajta a nagy Z logóval, és ez mind azért, hogy idézzem őket, hogy amikor lecsukod az ajtót, akkor a logó egy üveglap mögött legyen, mint egy óra számlapja. A Z, mint ahogy a legtöbb sportautó, kapott egy különleges kilincset. Mindegyiken ilyen alumínium borítású nyitó volt, ami egy kicsit törékeny is tud lenni, hogyha nem figyelünk oda. És egyébként nagyon kényelmes használni, hiszen ugyanarra nyílik az ajtó, amerre húzzuk. Az autó egyébként 53-47% súlyelosztással rendelkezik, ami azért szuper, mivel hogyha egy kanyarhoz érkezve fékezünk, akkor a legtöbb súly az első kerekeket éri, ahol a legtöbb tapadásra van szükség, kigyorsításkor viszont szinte tökéletes egyensúlyt kap az autó. Mint hogy az első Z-nek, ennek is egy ilyen nagy téglalap alakú légbeömlője van, és nagyjából itt meg is állt a hasonlóságok listája. Ennek már kinyújtott, hosszú xenonlámpái vannak, az oldalán ilyen narancssárga fényvisszaverővel, ami egészen ide a lökhárítóig folytatódik, és itt talán az autó előtt állva legkönnyebb megmondani, hogy milyen évjáratul lehet, hiszen a faceliftes Z-knek már egy Tudor volt a motorháztető közepén, 2 csík helyett, illetve az első hátsó lámpák is változtak egy kicsit. Ahogy beülünk, talán az első dolog, ami úgy feltűnhet, hogy milyen egyszerű az egész beltér. Nincs semmi fölösleges, mindennek célja van.
az összes gomb a vezető közelébe van, a mutatók, jelzők azok mind felénk néznek, az egész beltér arra az élményre fókuszál, amit ebben az ülésben élhetünk át. Nincsen kesztyűtartunk, viszont helyette van egy pohártartunk, amire nem nagyon bíznék úgy semmilyen poharat sem. Vannak kisebb-nagyobb tárolórekeszeink itt középen, illetve még van tárolónk az ülések mögött. Eredetileg a 350Z-nek a váltógombja is egészen érdekes, hiszen úgy helyezték el benne a szivacsot, hogy oldalra és előre teljesen más érzést keltsen, illetve egy fémcsíkkal a tetején azt szerették volna a Nissan elmondása szerint, hogy az autó lelkével még jobban össze legyen kötve a sofőr. Ez az autó amúgy elérhető volt 5 sebességes automatában is, de kérem. Felette találjuk az automata klíma kapcsolóit, a rádiót, ami ebben már ki lehet cserélni 2 D-es fejegységre, és egy nagyobb tároló rekeszt, ami egyúttal az utolsó is. Ez egyébként nagyon jó állapotnak örvend, hiszen a legtöbb ilyen 350Z-ben ez nagyon szét van karmolva. Nem használtak valami jó minőségű festéket sajnos, úgyhogy jó látni, hogy még létezik olyan, ami még egybe van. Felül van 3 műszerünk, ami visszavezethető egészen 1969-ig, hiszen az első Z-autónak is ilyen volt. A jobb oldali az akkumulátor feszültségét mutatja, a középső az olajnyomást, a bal oldali pedig egy ilyen programozható kijelző, amin sebességet, stoppert, átlagfogyasztás, ilyen menüket tudunk megjeleníteni. Az óracsoport az egészen egyszerű, középen van a fordulatszámmérő, amin van egy ilyen váltást jelző lámpánk. Ennek az érdekessége, hogy ezt a kis programozható kijelzőn tudjuk százassával állítani, hogy hány RPM-nél jelezzen, és ezt egészen fel tudjuk tekerni 8000-ig, viszont a legerősebbik verziója a HR motoros 350Z, az is csak 7500-at forgat, úgyhogy nem tudjuk pontosan, hogy ezt hogy gondolták. Jobb oldalt van még egy sebességmérőnk, bal oldalt pedig üzemanyag és vízhőfok. Az óracsoport hátulját is amúgy szépre csinálták, hiszen az egész együtt mozog a kormánnyal, ezáltal nagyon jó, mert mindig tökéletesen látszódik, akárhogy állítgatjuk magunknak. A kormánynak az érdekessége még, hogy magnéziumból készült, illetve hogy valódi bőrrel van beborítva. Egyébként itt már csak a tempomat kapcsolók találhatóak rajta. És akkor elérkeztünk a kormány közepén lévő Z logóhoz. Hogy bevalljam őszintén, amikor beültem a kocsiba, először ez volt az, ami úgy igazán visszarepített a múltba, hiszen akkoriban még a játékokban nem nagyon mutatták az autók belsejét, én főleg a kívülről, előről, hátulról, oldalról ismertem ezt az autót, de a logóját viszont nagyon sok helyen láttam, és valamiért nekem ez összerakta az agyam, hogy amikor én régen játszottam a kis matchboxaimmal, vagy a távirányítós kocsimmal, akkor az valamilyen szinten én ezt képzeltem el, és ez az a igaz módja annak az autónak a megéléséhez, amit így itt látok és itt érzek. És ez valamiért engem visszarepített, és olyan jó érzést adott át. Pedig csak állunk, vagy hát ülünk. A Nissan 350Z-ben egy 3500 köbcentis V6 szívómotor található meg, 280 lóerővel, hivatalos nevén VQ35DE. Az évek során folyamatosan fejlesztették ezt a motort, jelentős változás 2007-ben az utolsó faceliftnél jött, amikor megkapta a VQ35 HR motort, ami már 313 lóerős volt. A 350Z-t vezetve az első dolog, ami úgy feltűnő, hogy az egész olyan feszes, tehát a váltó egy kicsit akadós, rendesen bele kell rakni, nem megy bele magától, tehát véletlenül se. A kormányzás se egy city servo, tehát rendesen meg kell fogni és oda rakni, ahova szeretnéd. A kuplung is kemény, tehát úgy az egész olyan, ami ennek lennie kell, tehát egy sportkocsis élményt ad teljes mértékben.
Ami meglepő viszont, hogy ahhoz képest, ahogy kinéz, nem olyan kényelmetlen. Nem mondom, hogy egy mindennapi használatra érdemes befutó, de a kényelem lesz a legkevesebb gond szerintem. Az egésznek olyan mechanikus érzése van, persze a váltókapcsoláson túl a zajok, az egész olyan harckocsis, hogy nagyon erős hang jön előről, középről a váltó is hallatszik, a diffi hallatszik, tehát nem csak egy szélsűvítés, ha gyorsan megyünk, hanem mindenféle mechanikus zaj bejön a utastérbe. Viszont ez szerintem ehhez a kocsihoz nem hogy illik, hanem hogy egy ilyen autóhoz ez jár, mert aki ezt az autót vezeti, az erre valamilyen szinten vágyik is. Szóval összefoglalva, a 350Z-nek, mint minden autónak vannak hátrányai. Csomagtartó félbe van vágva, nem kedvező a fogyasztása, és zajos is tud lenni hosszú távon. De amire kitalálták, azt a mai napig el is éri. Aki egy ilyenbe beleül, pár percen belül mosolyogni fog. És nem azért, mert ez a legerősebb vagy leggyorsabb a világon, hanem mert megmutatja, milyen egy nyers japán sportautó. Viszont érdekel a te történeted. Neked mit jelent a 350Z? A kommentekben oszd meg velünk, hiszen tudom, nem vagyok egyedül, akinek a szívébe költözött ez az autó. Ha érdekesnek találtad a videót, egy lájkkal jelezd felém. Nagyon köszönöm a figyelmed, a következő autónál találkozunk.